Köszönöm szépen a lehetőséget, elnök asszony. Én egyetértek azzal, hogy a népességnövekedés miatti intenzív élelmiszertermelést fenntartható módon kell kialakítani. Ennek egyik fontos eleme az élelmiszerhulladék csökkentése, amely különböző mértékben, de kritikus méreteket ölt az egyes tagállamokban. Ennek megoldására szociális szempontokat figyelembe vevő eszközök kialakítását javaslom EU szinten. Másik fontos elemnek tartom az innovációt, amely véleményem szerint akkor lesz sikeres, ha a tényleges gazdálkodók kapnak lehetőséget. Az európai innovációs partnerséget jónak tartom, de jó lenne látni a konkrét eredményeket. Mindehhez persze forrás szükséges, mindaddig csak elméleti vita folyik itt. A bizottság, kérem, javasoljon erre megoldási lehetőségeket. Köszönöm szépen. Edustaja Hojbuch. Poissa. Edustaja Bogovic.